Palm Beachben, de külsőbb részén található a Lion Country Safari Park. Az első szakasz az autóval bejárható rész. 4 mérföldes útvonal 7 részre lett osztva különféle nemzeti parkok leghíresebb állataival. Ez a rész a Las Pampas. Itt látható gólya, nandu, alpaka, de nem láttunk tapírt és teknősöket. Ruaha Nemzeti Park, a második rész. Struc és impala volt itt, és kudu, az a csavart szarvú ott a fák között. Kalahári részen struc, mocsári és nyársas antilop. Sajnos ránk szóltak, hogy ne húzzuk le az ablakot, ezért néha a felvétel nem az igazi. Oroszlánok, amelyek még extra kerítés mögött is voltak. Gir Forestben vagy Gir Forestben bivaj, nyársas antilop, egyfajta szarvasmarha és niala. A Serengeti részen antilopok, szarvasmarha, impala volt látható. A Hwange Nemzeti Parknál rinocérosz, struc, antilop, zebrák, amik szépen megálltak az út szélén, és csak akkor mentek át, amikor megálltunk. Kudu, gibbon, további zebrák, no és persze zsiráfok. Ez a rész pedig már a kalandpark, ahol sétálni kell, és sok lehetőség közül lehet választani. Gyerekeknek kihívások, játékok, ismertetők, de van hajózás, vízibicikli, állatsimogató is. Sokféle állat látható itt, makik, halak, papagájok, flamingók, aligátor, sül, majmok és még sok-sok más, de egy részük el volt bújva, vagy éppen a belső melegedőben voltak, mert ezen a napon nem volt valami hőség. Növényekkel szépen beültetve, utakkal ellátott parkrészen nagyon jó sétálni.
kis hajóval lehet egy kört tenni a tavon, aminek a szigetein fekete színű majmok vannak, az egyiknek kolumbiai fekete pókmajom a neve, mert úgy néznek ki, amikor a fákról lógnak lefelé, mint egy pók, és nincs hüvelykújjuk. A másiknak fekete tenyerű pókmajom a neve. Rossz idő esetén összeszedik őket a szigetekről, és védett helyre viszik őket. Ezek pedig sziamangok. Nem majomfélékhez tartozik, hanem a gibbonok közé. Nagyobbak, erősebbek és okosabbak is állítólag. Nincs olyan fajta fenekük, mint a majmoknak. Szintén érdekességük, hogy nem igazán van testzsírjuk. A tó mellett van egy út, érdemes innen is megnézni a pókmajmokat. They're hungry. I gotta give those two some. That's my shoe. Ez a papagáj etető, némi pénzért lehet venni valamiféle nektárt, amit szeretnek a papagájok, és örömmel jönnek, akár a kezünkre is enni belőle. Sok időt el lehet tölteni velük, mert néha már tele vannak, akkor berepülnek középre, és nem jönnek enni. Végül a zsiráfetetőnél a zsiráfok egyáltalán a közelünkbe sem jöttek. Rajtuk kívül csak egy darut láttunk. Ez a Flagler Múzeum Palm Beach-en, a szigeten, a mostani városközponttal szemben helyezkedik el. A házat Henry Morrison Flagler építette, az egyik legfontosabb személyiség Florida történetében. Flagler sóüzeme csődbe ment, majd gabonaüzlettel szerzett pénzt, ekkoriban találkozott John Rockefellerrel, akivel az 1860-as években egy további társukkal olajfinomítót alapítottak. 1870-es években bevezették a céget a tőzsdére, növekedett tovább és átnevezték Standard Oil-lá. Az 1880-as években kezdett Floridába menni a jobb időjárás és levegő miatt. Szent Augustin nagyon megtetszett neki, és úgy gondolta, Florida kiváló turista paradicsom lenne. Ezért nyitott szállodát, a Ponce de Leont, majd a Szent Augustin videóban lesz róla szó. Viszont nagyon nem tetszett neki, hogy a közlekedés milyen rossz, ezért felvásárolta a már meglévő vasútvonalat Szent Augustintól Jacksonville-ig és Halifaxig. Elkezdte meghosszabbítani délfelé egészen Miamiig. Miközben további szállodákat nyitott Palm Beach-en, Daytona Beach-en, Miamiban, és nem csak egyet egy helyen. A vasúttársaságot átnevezték East Coast Railway-re, és úgy döntöttek, hogy egészen Key Westig meghosszabbítják. A házat 1886-ban kezdték építeni, 1902-től már itt lakott Flagler, és úgy gondolta, itt tölti el idős éveit. A ház közepén belső udvar található, valamivel zártabb, mint például a Vizcaya házé. A 75 szobás épületet ugyanazokkal építette, akikkel a szállodáit is. A stílus olasz reneszánsz és francia 14. Lajos korabeli szobák is találhatók benne. 4 szintes, van pince, padlás, valamint 2 lakószint. A padláson például személyzeti szobák találhatóak. A házban modern technológia is megtalálható, mint a központi hűtés-fűtés, elektromosság, ívórendszer, fürdőszobák, WC-k.
Van bálterem, hatalmas fogadóterem, biliárdterem, zeneszoba. Flagler 1913-ban meghalt, és a házhoz 3 évig nem nyúlt senki. 1917-ben eladták és szállodává építették át úgy, hogy egy 11 emeletes, 250 szobás részt építettek a nyugati oldalra. A legdrágább szobák pedig az eredeti ház emeleti szobái voltak. A szálloda 1925-től 59-ig működött. 59-ben Flagler unokája visszavásárolta az épületet és lerombolták a 11 emeletet, visszaállították az eredeti épületet, amennyire csak lehetett, de a szálloda alsó szintje máig megvan, a zárt belső udvaros, köves rész láthatóan más, mint az eredeti épület. 1960-tól az épület múzeumként látogatható. A különálló épületet, ami a pályaudvart idéz fel, később építették. A Railcar 91-es kocsit a múzeum számára vásárolták vissza némi kutató munka után. Flagler saját kocsija volt, ezen járt 1912-ben a vasutat ünnepelni Floridában, különböző helyekre. A kocsit 67-ben újították fel, és most úgy néz ki, mint 1912-ben. Teljesen felszerelt, konyhával, hálóval, WC-vel, stb. Ilyen volt az év utolsó napja 2022-ben az Atlanti-óceán partján. 27 fok volt, a víz is 25 fok, szóval szuper volt december 31-én és 23. január 1-én az óceánban fürdeni. Sok toronyház épül a parton, gigadrága lakásárakkal, viszont pazar kilátással. Ez a világított torony Jupiterben, folyó és tenger találkozásánál különleges helyen áll. Jupiter kissé északra van a parton West Palm Beach-től. Az amerikaiak tele vannak fura városnevekkel, és persze fél Európa nevei is szintén megtalálhatóak. A világító tornyot 1859-ben kezdték el építeni, és 60-ban lett kész. Eredetileg olajlámpás világított, ma már modern ledes technológia van benne. A mai napig használatban van. Dupla téglafalu, elég széles torony, egy magaslaton helyezkedik el. Kovácsolt vas lépcsők visznek fel a 32 méter magas toronyba. 105 lépcsőfok és 25 fokonként van egy megálló szakasz. Mi munka lehetett naponta felcipelni az olajat.
there, they're the same places. They haven't changed. Have you know the little ball on the top of my hat grazed that thing? Y'all let me go first and then. Bob's gonna go for Oh yeah, right. Külön érdekesség a Laxahetsi folyó és az óceán vizének találkozási pontja. A két víz még színében is más, és nem keveredik össze könnyen. A videón is nagyon jól látható. Ami pedig még lenyűgözőbb, a mintegy 90 éves banyanfa, Ficus altissima, ahogy mindenfelé léggyökereket növeszt. Sok ilyen fa van Floridában, de ez a legkomplikáltabb, amit láttam. Érdemes lemenni a folyópartra, állítólag lehet teknősöket ott látni, én nem találtam egyet sem. A területen van még néhány ház és kisebb épület is, a régi életmódot bemutatandó. A régi telepes ház érdekes, sajnos üveg mögött van minden, így nehezebb volt felvenni. Kifelé menet kapunk egy tanúsítványt, hogy túléltük a torony megmászását.